Az mi? Jézus, az két nőt vágod? Az két nő. Csak a fejét! Az mi? Csak a fejét! Az mi? Az lesz akkor a geci. Ne engedte állni! A szépen! Gyönyörű! Csak a fejét! Rájuk vágod? Na jó! Itt ki! Itt ki a rendőrséget, hogy a sarkon engedjük, kurva! Nem tudom, minden házban, nem tudom, ki akar, ki vagyok! Minden tényleg voltak! Én befejeztem! Neki volt a fejedemet! Ez a kérlő kurva! Nagyon jól most kell menni! Most nem tudja senki! Igen, majd bazd meg! Ilyen riban.